Mit tegyünk, ha helyi közösség vagyunk, és indulni szeretnénk a 2012-es Let's Color versenyen? Elsősorban is persze ki kell találni, hogy mi mindent szeretnénk kifesteni a Dulux festékeinek a segítségével. Ez nem csak középület vagy köztér lehet, hanem például a falu egyik utcájának az összes kerítése is. A lényeg, hogy az egész helyi közösség élvezhesse az új, élő színek jó téteményeit. A jelentkezésnek azonban két fontos föltétele van. Egyfelől a helyi hatóságoknak, főként az önkormányzatnak hozzá kell járulnia a projekthez, adott esetben komoly engedélyeztetésre is szükség lehet. A 2011-es verseny során azt láttuk, hogy ezt a feltételt a legtöbb helyi közösség sikeresen megértette és teljesítette. A másik feltétel az, hogy a festendő falfelületeknek mindenféle előkészítés, illetve alapozás nélkül alkalmasaknak kell lenniük a festésre. Persze számos helyi közösség, önkormányzat arra számít, hogy majd ha nyernek, ezt gyorsan megcsinálják, ám a 2011-es verseny egyik nagy problémája és egyben tanulsága az volt, hogy ez az előkészítő munka nagyon is elkésett, ezért több nyertes helyszínen is folyamatosan halasztani kellett a festést, még szerencse, hogy idén nyáron az időjárás miatt nem sokat kellett aggódnunk. Fontos azonban tudni, hogy könnyen lehet, 2012-ben új szabályt vezetünk be. Ha a voksolás után 2 héttel a falfelület nem alkalmas a festésre, akkor az adott versenyzőt diszkvalifikáljuk, és automatikusan az utána következő lép a helyébe, ahol abszolút készen állnak a festésre. Ha kész az előkészítő munka, tehát mindenki tudja, mit kell kifesteni, megvannak az engedélyek, a falak pedig alkalmasak az azonnali festésre, már csak egy vonzó pályázatot kell összetenni, és indulhat a verseny. Erről szól majd a következő filmünk.